Jó estét kívánok! Én ezt a szöveget megírtam, mert azt gondolom, hogy jobb megírni szövegeket, mint nem. 1989-ben két önmagában véve és figyelemre méltó, úgymond paradigmatikus változás esett egybe. Ráadásul a demokratikus ellenzék néhány tagjától eltekintve egyikért sem tettünk semmit. Mármint azok, akik akkor tehettek volna valamit. A polgári demokráciátról, tehát a szólásszabadság fétisének bűvöletében élő rendszerről, illetve akkori szóhasználattal élve a digitális forradalomról volt szó. Egyiket az euró-amerikai politikai paktumok összegetette lehetővé, a másikat az aktuális globális technológiai forradalom, és a kettő egymásra gyakorolt hatása épp oly zavarba hozta a politikai filozófiával foglalkozó teoretikusokat, mint az új eszközökkel éppen ismerkedő technoavantgardban hívő szubkultúra eltérő világokból érkező tagjait. Most 20 évvel később, mint ezt jelen konferencia, illetve mint látom a genealógia és hőskeresés, teremtés, identitásteremtés mutatja, alkalom nyílik arra, hogy röviden áttekintsük, mi vezetett oda, ahol tartunk, ugyanis a magyar on és offline tudomásul nem vett, de tudomásul vehetetlen válságához, amelynek okai és léte egyaránt elválaszthatatlan szerintem az elmúlt 2 évtizedben meg nem történtektől. 20 évvel ezelőtt a magyar és széles értelemben vett újságírás egyik a médiumtól független problémája, az addigi és újra szerveződő politikai hatalomtól való függetlenség lehetőségének örömteli tudomásülvételén túl az ehhez szükséges nyelv megteremtése volt, amelynek gyakorlatát a Magyar Narancs alakította ki, gyakorlatilag 1989-ben. Meghaladja ennek az előadásnak a kereteit a Magyar Narancs nyelvtörténeti forradalmának és médiapolitikai történetének interpretációja, ráadásul az új nemzedékek, a pontosság kedvéért meg kell jegyeznem, pár éven át szimbolikus, de mégis a szerepem volt ebben a labban, amúgy főmunkatársként, ad notam Füst Milán, ez minden volt a Megykoron, Hábi Szádi küzdelmeinek könyve 1957. Ami itt és ma a legfontosabb, az a Magyar Narancs szerzőinek politikai állásként és álláspontjaként lefordítható, magától értetődő egyenlőség tudata, illetve bizonyossága volt. A politikai osztály és elitekkel való azonos jogok és attól való finom távolságtartása tetszik, undor, ez volt a retorika alapja. Tény, hogy ennek a nyelvhasználatnak a hatása messze túlment a Magyar Narancs olvasóinak, szerény mennyiségű olvasóinak táborán, és persze egyre bonyolultabb mintázatokban, átírásokban, de nyomot hagyott az Origo normarendszerén is, amelynek stílusában egyre kevesebb maradt a közvetlen indulatáttételből, és amelyben egyre nagyobb szerepet játszott a szemtelen tárgyszerűség, az objektivista közérthetőségi nyelv, amelyet a szerkesztők elsősorban a BBC és az Economist bűvöletében alakítottak ki. Tagadhatatlan tény, hogy ennek az újságírásnak számos feltétele volt, így elsősorban az, hogy az Origo egy olyan multinacionális távközlési vállalat tulajdonában volt, amelynek kulturális normáiban, nem lévén médiacég, egyszerűen nem volt jelen. A lap befolyásolhatóságának technológiája, azaz inkább mutattak némi közönyt, mint sem túlzott érdeklődést. Ugyanakkor az is tény, az Origo mellett és után annak kontextusában induló internetes kiadványok eltérő politikai gazdaságtani háttérrel rendelkeztek, amit, mint halljuk, lehet hátrányként és lehet előnyként is leírni, értelmezni, és magam bármelyiktől tartózkodnék. De tény, hogy a kor és versenytársak, illetve egy másik útban a technoszubkulturális kollégák, elvtársak, mint a tovább használták volna a Magyar Narancs egykori retorikáját, mint annak egyébként Vágvölgyi B. András által kirúgott hajdani munkatársai. Pár év alatt különös helyzet állt elő. Az Origo a számok nyelvén egyenrangú partnere lett a nyomtatott magyar sajtónak, épp úgy, mint a televíziózás és rádiózás nagyvállalatainak, de ami a karizmáját, az online kultúrás közegben való elismertségét illette, abban az Index és a közelmúltban annak mutációja, a 444 messze megelőzte azt. A kérdés persze, hogy kinek mit jelent és mit ér, és mire való az ismertség és az elismertség közti különbség, mit jelent, vagy mit tekint fontosabbnak egy valóban egyre unalmasabb és megbízhatóbb, technokultúrás közeg sajátosságai iránt nem sok érzéket mutató online újságírást, tehát az Origo akart,
és amit jelentett, hogy a budapesti szubkulturális, vagy a szubkulturális elitkultúra vitathatatlan trendeket jelentő magazinja, amelyet nem a tények, hanem a retorika iránti elkötelezettség tart fent és össze. Mert nyilván a kettőre szükség volt, és szükség van ma is, független attól, hogy az Index hajdani szexuális vonzó erejének nagy részét átvette a 444, amelyben jó indulattal, hogyha két ember akar újságot írni, míg a szerkesztőség nagy része a fanzine és a blog világában van otthon. Mi vezetett ide? Elsősorban az, hogy más léptékkel, másért, de mintha az online és a nyomtatott magyar sajtóból egyaránt eltűnt volna két dolog. A közel és a távol iránti érdeklődés és figyelem. Azzal a magyar sajtó máig alapvetően Magyarországgal van elfoglalva, annak is az aznapjával, tehát sem a tegnapja, sem a tegnap előttje, sem a holnapja nem tűnik fel, de mit sem tud a magyar nyelvű világokról, amelyek egyébként itt a szomszédban vannak. Jó magam a Lágymányoson nőttem fel, nem éltek és nem élnek rokonaim Erdélyben, felnői része nagysulányi zsidó temetőben nyugodott, amire eljutottam oda, évtizedek óta senki nem élt, úgyhogy semmi közöm úgy mondom Nagy Magyarországhoz, de hát ez még sincs így. Igazán kevés örömmel figyelem az online sajtó Erdélyről, felvidékről szóló beszámolóit, amelyek épp olyan ritkák, mint amilyen elviselhetetlenül felületesek, vagy egyszerűen semmit mondó. Miközben az online sajtó léte épp arra lett volna való, hogy eltérő tradíció és politikai gazdaságtalanok mintázatából következő enklávékat, távolságokat, értelmetlen szakadásokat megszüntessen, egy új hálózatot építsen ki, teremtsen meg, Gyergyó, Szent Miklós és Eperjes épp úgy részesítene belőle, mint a budapesti szubkultúrában élő HVG, Index, NOL, az Origo ide már nem sorolható, amelyek földrajzi és szellemi szűkössége épp a indokolhatatlan, mint amilyen értelmezhetetlenek mindezek a fórumok innen 400 kilométerre magyar nyelven. Ugyanilyen indokolhatatlan, hogy a nagy távolságok iránti jobbára elképesztően mondható a tájékozatlanság. Nézzek el, ha élesen fogalmazok, külpolitikai magyar online újságírás egyszerűen nincsen. Tudom, hogy milyen viszonyok között, milyen nehézségekkel szembenézve kellett volna ezt a tudáshálót létrehozni, de amikor több százezer fiatal értelmiség él tőlünk nyugatra, azokban a városokban, terekben, zónákban, amelyekről elemi érdekünk lenne valóban tudnunk, én a nyomát nem látom annak, hogy az új magyar emigráció számos jeles elméjével a magyar online újságok igazán kapcsolatra léptek volna. Van abban valami végtelenül provinciális, hogy a haladó sznobéria álprogresszív lapjában a 440B-ben a világ legunalmasabb országairól szóló beszámolókkal ütik el az elvtársak az időt, ugyanabban a lapban egyetlen épelmű beszámolót nem láthatunk a kortárs Németországról, Izraelről, Oroszországról, horribile dictu arról, hogy mi történik Romániában. Én az USA mimikriét viselő szubjektív blogokat látok, végtelenül normatív modorban, kevés párbeszéddel, minimális műveltséggel, amely nem áll egyébként bizonyos értelemben a blogokat jelentő blogokra. Összefoglalva. A magyar online média közösségének 20 éves ünnepét belátom, egyébként nyilvánvalóan unalmas véleményem elrontja, a lehetőségekhez képest teljesítmények minimálisak, az altert celebség, a Facebook hősiesség korában élünk, ezt ismétlem, azért provinciális, mert egy olyan elit álmodernitás szellemi divatmaimalásának üvegházává lett, amelyet a hálózati kultúra szempontjából egyszerűen nevetségesnek tartok. Egyetlen műfajban is az a közeg az iróniában, a paródiában és a sértett gúnyolódásban. Azaz a végeredmény épp, hogy kínos a demokratikus, mint a magas kultúra felől nézvést, mindez valóban irónián ad okot, mert egy online helyi szubkulturális sajtóvá szétesett médiumok létére nincsen mentség. És teljesen mindegy, hogy milyen kormány és milyen az ellenzék. Végképp összefoglalva. Nem személyes, hanem strukturális okokra vezethető vissza, hogy a technológiai és társadalmi kulturális forradalom átalakulás ekkori összefonódása, egymásra tolódása végül egy pillanatra sem vezetett el egy új kulturális tér, információs rendszer kialakulásához, hanem egyetlen, hosszú évek után az előző világok kópiája lett. Eltérő technológiával megvalósítottan jelentős részben ugyanott tartunk, mint egykor 1989-ben, amikor létrejött egy bizonyos 168 óra című hetilap, amely rettenetes példáját mutatta annak, hogy a médiumváltástól független, arra nem reflektáló újságírás milyen. A hetenként elhangzó rádióműsor nevét egy nyomtatott lap viselte, amelynek szerzői
hetente, évtizedeken át megírták a véleményüket, anélkül, hogy felmerült volna a fejükben, hogy a nézetek önmagukban nem fedik le az újságírás szemhatárát. Ma egy ugyanilyen mediális transfer után még mindig a 168 óra szelleme uralja a kortárs online médium avantgard és arrogáns elitjét, amely mindenek előtt munkahelyet véleményével untatja azokat, akik még nem értették meg, hogy mi történik mifelénk, mert saját magunkról kell nevetnünk, és nem azokon, akiket kiröhögünk. Köszönöm.